Tiri. Ho-ho. Megy a vadászat. Mit találtál, fiam? Hányan vagytok itt? 1, 2. Harmadik az ott visszább van. Hol a 4? Ja, itt van. Akkor jó. Menj oda, a többiekhez már várnak arra. Úgy. Ügyes lány. Ó! Egy kicsit zucchini. És ha jól látom, feltűnés nélkül itt egy nagy zucchini. Kiváló. Közben ott növekszik még egy. És ott növekszik még. Hát 3 látok. Az uborka viszont marhára rosszul érzi magát. Nézzük csak. Ó, ettől függetlenül ott egy ubi. Itt viszont már szerintem nincsen semmi. Szerintem ennek az uborkának lőttek. Elég rosszul érzi magát. Ennyi nem csodálom. Árnyékban nő az uborka, ehhez képest a pofájába kapja állandóan a napsütést. A paprika meg meghalt. A 40 fokra azt mondta, hogy nyaljuk ki. Srácok, ti szeretitek a paprikát? Nem, mi? Nem úgy tűnt rajta. Na, megkóstoljátok? Nem az igazi, mi? Én berakom hozzátok, hát ha szeretnétek majd később. Na, ez itt a tyúkol, gyerekek. Mit szeretnél? Ezt itt? Hát odaadhatom, de előbb se kellett neked. Na. Bemutatod, hogy hol laksz? Jó van. Az ott a tyúkol. Nem kell bejönni, gyönyörűim, hát még maradjatok kint, hát édes Istenem, itt hőbörögtök, hogy engedjelek ki titeket, utána meg bementek magatoktól. Így is van. Kapjátok el az összes bogarat, ami létezik. Na, ez meg itt a paradicsom. Az a helyzet, hogy ő is eléggé rosszul érzi magát. Látszódik, hogy sajnos a nap őt is eléggé megkapta, de ettől függetlenül azt kell, hogy mondjam, maga a termés szép. Van olyan, amit egy kicsit megrágtak sajnos. A permetezés az mióta van termés, azóta nem volt, nem is szeretném. Ó, te jó ég, te mekkora darázs vagy. Azt a mindent, azt nézzétek, akkora lába, mint nekem. Elmenekült. Ó, te undorító féreg. Na. Lányok, ti szeretitek a szőlőt? Tessék, úgy is van. Hát persze, hogy szeretitek. Hát ki nem szereti. Ugye? Nagyon jó. Om-nom-nom. Ó, te jó ég. A málna maradványok. Ezt is le lehetett volna szedni már egy ideje, de most már mindegy.
Nézzük, mi van még. Ó! Egy túlélő alma. Jó van. Gyomlálni most nem nagyon kell, úgy látom. Kivéve ezt itt. Az anyád úristen itt. Gyere, Ripley! Hát csak meg. Gyere, segíts apjuknak gyomlálni. Te. Komolyan mondom, 40 fokban minden kipusztul, de a gyom az marha jól érzi magát. Gyors kézmosás, ezt megmutatom nektek a sütögetőt. Ó, csak hogy tudjátok, ez itt avokádó. Jó, mi? Gyakorlatilag, ha a magját vízbe áztatod, akkor gyökeret ereszt. És aztán feltűnés nélkül lesz belőle egy ilyen benga nagy növény. Ez itt mellett a szamóca. Mások úgy mondják, hogy földi eper. Ott a hulladékfa. Majd abból fogom építeni a következő tyúkort. Mert ez kicsi. Ennek a belső tere 80x85 centi. Hát ez szinte semmi. Ez nagyon gyenge. Ez pedig itt a sütögető. Tegnap sikeresen felavattuk. Kicsit majd magasítani kell az alját, mert hát maradjunk annyiba, hogy elég nagy lángok kellettek ahhoz, hogy a tárcsa működjön. Ez itt a gyerekek hintája. Rögtön mellette a gyerekek ugrálóvára, nevezzük trambulinnak. És itt a szép sárga vasas vízzel feltöltött medence. Jó, mi? Jövőre veszünk egy komolyabbat. Ez pedig itt egy kísérlet volt, hogy a cserepes megoldásban hogy fognák érezni magukat a növények. Hát nem jól, nem jól, azt kell, hogy mondjam. Kell nekik a föld, igaz? Sziasztok! Nem kapálni jöttem, lányok, úgyhogy nyugodtan visszamehettek az előbbi helyre. Na, ha már itt vagyunk, akkor room tour. Így szokott menni a live-olás, csak hogy tudjatok róla. Csak gyorsan leveszem a papucsomat. Beletörlöm a koszos talpamat a lábamba. Na igen. Nem állítom, hogy most rend lenne. De legalább káosz. Itt egy éppen szétszedett gép. Egy munkahelyi laptop. Sok monitor. Egy kis sör meg chips tegnapról. Még egy kis chips. És itt legjobb barátom a légkondi. Hello! Meg szegény monitorom, ami tönkrement. Megadta magát. Na, lámpicskó leholt. Valamiért Masti marhára szereti a kartont. Őt mi különleges tyúknak nevezzük. Többiek használják a fejüket. Ők megkeresik, amit kell. Igaz? Ott van Pötyi. Ott van tyúkocska csipegető. És ott van Ripley. És itt van Masni. Na. Ha már itt vagyunk. Ez itt a középső melléképület. Ez itt a férfi birodalom. Ó, igen. Ott a gérvágó, a legújabb szerelmem. Majd csinálni kell neki egy munkaasztalt. Monitorálványok és a világ összes gépészkedéshez szükséges dolga.
Igen. A legnagyobb találmány a tűzőgép. Imádom. Egyszerűen imádom. És itt a legszélén van nekünk egy nyitott melléképület. Gyakorlatilag az összes kaspó, növényvédőszer, mag, az jöhet ide. Itt meg ipari mennyiségű, hosszú hulladékfa, amiből remélhetőleg tudok majd csinálni egy jó tyúkólat. Gerappa. Folytassa, hölgyem. Többiek. 1, 2, 3. Jó, mindenki megvan. Jaj, majd rakni kell be nekik friss vizet. Most is volt egy tojás. Ott van egy fekete színű láda. Azt használják tojóládának, úgyhogy szerencsére volt termés. Ez meg maga a kert. Vannak rózsabokrok, almafa, bírsalmafa. Ott az a hátsó, az egy mogyorófa. Ez a közelebbi egy barack. Itt vannak a nem haszonnövények. Itt ez is. Van nálam egy orgona, ott hátul egy orgona. Nem tudom, meddig bírja a wifi, de akkor még megmutatom, hogy ő is egy barack, ott is egy barack, és ott hátul az a jó nagy, az meg körte. És tulajdonképpen ennyi a kert. Na jól van, jók legyetek, aztán találkozunk holnap hajnalban. Hello!